Sziasztok! Igen, fájdalmas, de be kell jelentenem. Ez az utolsó előtti. Sziasztok! Ma Vaskó 02 pályáját fogjuk bedarálni, a nagy húsvadászatot. Oroszlánhoz illő feladat. Lökezdőszoba, egész csinos, azért nem vágottam hagyat, de azért egész jó. Mondjuk az az üveg oda fönt egy kicsit fura, olyan, mint egy üveglappal így süttye levágtuk volna a kezdőszoba tetejét. Van sok gomb körbe, én úgy döntöttem, kezdjük a készítővel, úgyis az volt szembe. Készítő Vaskó 02, tesztelő Levi 0220. Információk, a pályán vannak easter egg-ek elrejtve. Ez az első pályám, úgyhogy nem ér cikizni. Minden esetben az utat kell követned. Szabályok, kalandmódban játsz, beállítva. Békés módban játsz, beállítva, ne használj parancsokat, a képkeretből se vedd ki a cuccokat. Történet. Te egy átlagos ember vagy, aki tegnap este egy buliban volt. Eddig jól kezdődik. Ma reggel nagyon fáradt és éhes vagy. A hűtő üres. El kell menned a barátaidhoz, hogy van-e valami hozzávalójuk a hamburgerhez. Úgy látszik, én egyetlen kaját ismerek. Oké. Ha nem elég, amiük van, el kell menned az... Ez most komoly? Ezt kitakarom. Tehát el kell menned egy átlagos közértbe. Történetünk ezen a ponton kezdődik. Lássuk a semmit, ez nem csinál semmit. Maradt a kezdés, ami elteleportál és ír a csetre. Azt mondja, gondolat, tegnap nagyon fárasztó estén volt, most meg nagyon éhes vagyok. Megvan, hamburgert fogok enni. Várjunk csak, üres a hűtő. Elmegyek Csabinyóhoz, hát ha van valami a hamburgerhez. Menj el Csabinyóhoz, hát ha van valami hozzávalója a hamburgerhez. Hát ha nincs, akkor majd levágjuk őt. Van itt egy láda, ami fölé az van írva, ezt a ládát csak akkor nyisd ki, ha küldetést utasít rá. Gondoltam, csak nem itt lakik Csabinyó, úgyhogy tovább néz előttem. Egyes ajtó mögött egy páncélállvány, mellette egy tábla, ez egy easter egg, talán nehezen lehet elolvasni, úgyhogy elkezdtem levetkőztetni. A szabályokban csak azt írta, hogy az eszközkereteket nem lehet kipakolni, a páncélállványokról nem szólt. Azt mondja, kecske, menőnek kinéző ruha, cicinaci, és átlagos márkájú csuka. A másik ajtó egy másik szobában nyílik, gondolom ez az előszoba, vagy könyvtár, innen nyílik a konyha, a hűtő tényleg üres, viszont a ládában vannak cuccok. Kinyitás közben mondja a gondolatom, hagymás babot most nem kérek, pedig azt tudnák csinálni. Tudnák. A ládában van mindenféle jó, meg egy receptek könyv. Amiben receptek, hagymásbab második oldal, hamburger harmadik oldal. Hagymásbab, répa, sült krumpli, sült nyúlhús, gomba. Hát tényleg tudnák csinálni. Hamburger, zsemle, saláta, hagyma, hús, hamburger szósz, paradicsom. Ki az ajtón? Egy aprócska faluban vagyunk, van pár tábla, fegyverbolt. Nem hiszem, hogy itt lakik. Doggy Andy, Csabinyó, bánya. Nézzünk be Csabinyóhoz, oda bent már vár minket, csinos rózsaszín kosztümjében. Szia Csabinyó, csak azért jöttem, mert meg szeretném kérdezni, hogy van-e valami hozzávalód, mert hamburgert szeretnék csinálni. Üdvözöllek, tegnap volt egy húsom, amit Doggy Andinak adtam, ha szeretnéd, kérd el tőle. Köszönöm, akkor megyek és elkérem tőle. Feladat, menj el Doggy Andihoz és kérd el tőle a húst. Szegény Andi gondolom azért kérte, hogy megegye, hát ha még ki tudom húzni a szájából. Szerencsére nem lakik messze Andi, a ládája pedig tele van répával. Nem nyomtam meg azonnal a párbeszéd gombot, valami motoszkált, nem hagyott nyugodni, muszáj volt kiderítenem. Úristen, leesett a fejel, rak vissza. Szia Andi, Csabinyó mondta, hogy tegnap neked adta a húst, azt szeretném elkérni tőled. Bocsi, de már megettem azt a húsikát. Azért köszi. Feladat, menj el a falu bolondjához és kérdezd meg, hogy van-e valami a hamburgerhez. Ő a csatornába lakik. Nézzük tovább a táblákat. Csatorna, átlagos közért. A csatorna bejárata egy lyuk a domboldalban, egy kis létra, utána egy hosszú folyosó, ami be van ázva és be van nőve, szemben egy lyuk a falon. Oda ment Kenry. Hey ho, Kenry vagyok, hozzál nekem egy kis heroint? Valami... Picsába már, na még egyszer.
Hey ho, Kerry vagyok, hozzá nekem egy kis heroint, valahol az átlagos közért közelében hagytam. Ha megvan, tedd az adagolóba. Bármit is akarsz, majd utána. Izgatta a fantáziámat, hogy vajon mi van, hogyha tovább megyek a csatornában, úgyhogy el is indultam. A vicces az, hogy úgy van megcsinálva, hogy mindig elférj valahogy, tehát egy ilyen kis bujkálós, útvonalkeresgélős játék. A túloldalán ki lehet mászni, ott van egy híd, azon túl pedig egy ösvény indul, a biztonság kedvéért követtem az utat. Kicsivel arrébb egy nagy épülethez értem, a bejáratnál egy tábla, ha a heroint keresed, ne menj be, mert nem ott van. Úgy látszik az átlagos közértnél vagyunk, bár ha ez így ki van írva, akkor talán nem is annyira átlagos ez a közért. Kicsit arrébb bányakocsik táncolnak kerítés mögött, a bevásárló kocsi 100 forintos érmével működik. Elkezdtem átnézni őket, hát ha valaki benne felejtette. Csodák csodája, az egyik kocsiban heroin van, nyomás vissza Kenryhez. Köszi! Amúgy csak annyit akartam, hogy van-e valami hozzávalód a hamburgerhez. Ismerek valakit, neki talán van hozzá valamije. Ő az elátkozott erdő közepénél. Feladat, keresd meg Kenry barátját. Lássuk, hol van az az erdő. Kenry 26, csatorna, nem teljesen átlagos közért. Tehén templom, elátkozott erdő. Az elátkozott erdő egyébként egy tucat, szorosan egymáshoz nőtt fenyő. A közepén egy fakunyhó, abban egy emberke. Hello, Kenny említette, hogy lehet valami hozzá valód a hamburgerhez. Igen, van egy húsom, amit csak akkor adok oda, ha hozol nekem egy tehénfejet. Amit a tehén templom közepén találsz. Ha megvan, tedd az adagolomba. Oké, már hozom is. Menj el a tehén templomhoz is, mérd fel a terepet. Na, hát nincs mit tenni, ti is biztosan voltatok már olyan éhesek, hogy egy templomot is kiraboltatok volna. A tehén templom tábla egy kis házikóra mutat, nem valami nagy templomnak, nagyon szerények, ez már tetszik? Jó napot, egy mindent nyitó kulcsot kérek. 10 arany lesz, dobd a tölcsérbe. Feladat, menj a tehén templomba és törj be a szellőzőn. Most biztos azt kérdezitek, hogy mi van? Először én is ezt kérdeztem, aztán kicsit körülnéztem és rájöttem, hogy az a tábla nem erre a házra vonatkozik, hanem a mögötte lévő útra. Hát igen, és ezzel sajnos kiderült a pálya nagy hiányossága, hogy nincsenek ellenőrzések a szövegnél. Ezért volt olyan fontos a szabályokba kiemelni, hogy kövessük az utat. Hát igen, szebb lenne, ha lenne ellenőrzés. Tehát elindultam az úton, és kicsivel arrébb, még mindig nem értem oda, szóval kicsivel arrébb, végre sikerült odaérni. Jó, ti ezt most nem látjátok pontosan, de szerintem ne is bánjátok, egy kicsit messzire rakta a templomot, főleg, hogy ezt a távot négyszer is meg kell majd tenni. Van itt két gomb, megfigyelés, és ha minden felszerelés megvan, elég bajos a tutábla. Ide be kell törnöm, a bejáratnál két tör van, arról nem lehet bejutni, el kell mennem felfegyverkezni. Feladat, menj el a fegyverboltba. Valójában nincsen semmilyen akadály a bejáratnál, úgyhogy De a móka kedvéért azért elmentem felfegyverkezni. Hello, egy gyémánt kart kell, meg ninja ruha van. 30 arany lesz. Emlékszel, tartozol a múltkoriért. Szóval mennyi? Akkor ingyen van. Ott van a ládában. Öltöz fel és menj el a bányába egy csákányért. Minek? Hogy jön ide a csákány? Na mindegy, azt írta, kövessük a feladatokat, szóval a cicinacit és a többi ruhámat lecseréltem ninja ruhára. Szóval nyomás a bányába, találtam egy fakunyhót, de nem mentem be, mivel nem hasonlít bányára, és hát volt az a mindent nyitó kulcsos eset, szóval tovább. Nem sokára elértem egy táblához, rajta IIU, ez nem indián jelzés, azt akar jelenteni, hogy lefelé kell mászni. A közelben egy láda a csákánnyal, nyitáskor jönnek a szövegek, oké, ez megvan, irány a hackerbolt egy mindent nyíó kulcsért. Feladat, menj haza pénzért és az ollóért, amivel majd a fejed kiütöd. Tip, ezzel a templom hátulját tört szét. Felmászás közben az égen felfedeztem két új bolygót, mondjuk elnevezem őket kezdőszobának és végszobának. Irány haza, végre ki lehet nyitni azt a rejtélyes ládát, benne egy olló, meg 50 arany, ami... Zsószó. A kinyitás most is aktivált egy szöveget, irány a hacker bolt. Most külön írta, az előbb még egyben volt.
Egy problémám van, nincs kír vagy hacker bolt, tehát én csak azért tudom, hogy hol van, mert véletlenül betévedtem oda. Egyébként, nem tudom, még kizárásos alapon lehetne kideríteni. Mondjuk hacker bolt végül is miért lenne kitáblázva? Cseles. Az illúzió kedvéért azért bevágom megint azt a boltos részt. Jó napot, egy mindent nyitó kulcsot kérek. 10 arany lesz, dobd a tölcsérbe. Feladat, menj a tehén templomba és törj be a szellőzőn. Vissza a templomhoz, ápoljuk meg egy kicsit a hátulját, ott már egy tábla vár, ha megvan a fej, akkor vidd vissza Pistának. Egy dolgot nem értek, minek kellett ez a kulcs, az egész templomot le tudnám rombolni akár ezzel a csákánnyal. Fej ki, nyomás Pistához. Köszi, itt van. Ha nem túl átlagos közértbe két út van, a csatornába menjek, vagy a felszínen, és lehet választani, a csatornába megyek, vagy a felszínen megyek. Hát, nem is tudom, ti is a csatornán keresztül szoktatok bevásárló körútra indulni, nem? Úgy döntöttem, hogy a felszínen megyek, irány a nem annyira átlagos közért. Feladat, menjen nem annyira átlagos közértbe. Hű, de gyors vagyok. A bejáratnál újabb szöveg. Zsemle, hagyma, saláta, hamburgerszósz, paradicsom. Ha valamit nem találnál, akkor a bolt mögött megszerezheted. Vedd meg az összetevőket. Üdv, egy kenyeret szeretnék. Tessék, a pénztárnál tud fizetni. A paradicsomnak valamiért egy külön szobát csináltak. Bent egy rakás láda meg diszpenzer, természetesen a többségük üres. Az egyikben sikerült találni egyet, de az is nyomott volt. A többi hozzávalót nem ilyen izgalmas megszerezni, egyszerűen csak ki kell venni a hozzátartozó ládából vagy diszpenzerből. Talán két tárgyat emelnék ki, a paradicsom szósz egy vödör láva, az iszörök pedig egy üllő. Nyomás a pénztárhoz, és nem hajlandó velem beszélni. Valamiért azt gondoltam, nem is értem magamat, hogy itt van ellenőrzés, és az a baja, hogy nincs nálam zsömle, úgyhogy hátra mentem a bolt mögötti kukákhoz, és szereztem zsömlét. Így sem volt hajlandó beszélni velem, így járt, akkor elviszem ingyen. Kiáratta a szemben gomb, menj haza és süsd meg a hamburgert, sütő a kamrában. Kamrában? Oké. Berohantam a házamba, gondoltam ott lesz a kamra, hát nem, valójában a ház melletti sufnira gondolt. Nekem egy külön épületben van a sütőm, ennyi, mert megtehetem. Valamiért lefelé kell lépcsőzni. Elkezdtem bepakolni a hozzávalókat, de sajnos türelmetlen volt a sütő, nem várta meg, és elteleportált a végszoba bolygóra. Ott egyetlen gomb van, köszönet. Köszönöm, hogy kijátszottad a pályám. Ez nagyon rossz, nagyon olvashatatlan. Ne használjatok feketét. Itt a végét egy kicsit olyan lecsapottnak érzem, tehát oké, összegyűjtöttem a hozzávalókat, és akkor nyilván sikerült megcsinálnom, megennem, meg ilyesmi, de azért úgy szívesebben láttam volna a hamburgert, tehát a szenvedéseim gyümölcsét. Ezt egy kicsit sajnálom benne, illetve hiányolom. Na, akkor mérlegeljünk. Szerintem összességében egy könnyed és szórakoztató pálya volt, nem voltak nehéz feladatok, tényleg szerintem ezt mindenki meg tudja csinálni. Fölösleges parkúr és labirintus sem volt beleerőltetve. A történet, hát helyenként tényleg szórakoztató volt, helyenként viszont túl kitekert volt. Ami nem tetszett, túl sokat kellett mászkálni, ez főleg a templomra vonatkozik, azt messzebb rakta, és négyszer megtenni azt a távot, nem. Azt sem tetszett, hogy nem voltak benne ellenőrzések, ugye... Hát, mint ahogy azt mutattam, aztán a márka nevek, hát nem mondom, hogy kifejezetten negatív, mondjuk számomra az, én nem raknék márka neveket egy pályára, bármit létező márka neveket, szerintem nem olyan szép, plusz ha videó készül róla, akkor ugye folyton ott van a kérdés, hogy akkor lehet mondani, nem lehet mondani, a legegyszerűbb az, hogyha nincsenek ugye márka nevek. Szóval ez volt Vaskó 02 pályája, a nagy húsvadászat. A kézikönyv óvjon.
Bocsi, de már megettem azt a húsikát.